Sziasztok! Rikári vlog, Miskolcról jelentkezem, a búzatéri piacról, és itt egy nagyon jó kis reggelit költünk el így késő délelőtt, hogy legyen energiánk a naphoz. Ugye a piacon lévő pecsenyésnél egy finom házi sült kolbászt uborkával, mustárral és kenyérrel. És hát ha már itt vagyunk, akkor körbe fogunk tekinteni a környéken. Gyertek, tartsatok velem! Én addig falatozom. Miután ilyen szépen megreggeliztünk 10 óraira, elhagyjuk a piac területét, de azért körbe fogunk járni, mert hogy nagyon érdekes piac ez. Én megmondom őszintén, hogy ekkora piacot nem nagyon láttam még, nagyon óriási a területe, de most először itt kijövünk a vásárcsarnok épületéből, és rátekintünk a homlokzatra, ugyanis egy gyönyörű homlokzat található itt. A 19. század végén épült Adler Károly tervei alapján. Nézzétek meg, egy ilyen kis klasszicizáló, timpanonos történet van a főhajó tetején, Miskolc címerével. És egyébként többször felújították, legutóbb 2008-ban, és ekkor ki is bővítették oldalszárnyakkal ezt a piacot. De most induljunk el hátra, és nézzük meg a többi részét, mert tényleg egy nagyon nagy piacról van szó. Ahogy a stílusos kovácsolt vas kapunk, kijövünk a csarnok épületéből, egy emléktáblába botlunk, mely arról tanúskodik, hogy Božena Němcová, cseh író 1851 tavaszi búzatéri élményeit Miskolci levelek című útleírásában tette közkincsé, és 2013-ban a Miskolc polgárai baráti kör állított ennek az eseménynek egy emléktáblát. Mivel hogy a reggelizéssel, 10 óraizással kezdtük a videót, azt nem mondtam el, hogy ez a videó egy Miskolc búzatéri körbetekintő lesz, de hát ugye a piaccal kezdtük ezt a történetet tekintettel erre a reggelire, és akkor kezdjünk is el körbetekinteni. Hát most hátulról kezdjük körbejárni a területet. A búzatér egyébként Miskolcnak egy nagyon fontos közlekedési és kereskedelmi csomópontja. Nem volt ez másképp már az elmúlt bő egy évszázadban sem. Egyébként Miskolcon korábban létezett egy kisebb piac a belvárosban, de ez kicsinek bizonyult, és hát a nagybani piacra is szükség lett, így a 19. század második felében itt létesítettek piacot, és mint említettem, a század végén megépítették a vásárcsarnokot is. Hát most ez az oldal, ez nem annyira érdekes, de legalább láthatjuk a csarnoknak a modernebb bővítvényét, és akkor elsétálunk erre hátrébb. Egy óriási piacról van szó. Én megmondom őszintén, hogy nem nagyon láttam még ekkora piacot. Van egy ilyen vásárcsarnoki része, mögötte egy ilyen hagyományos, szokványos bodegás rész, és az mögött pedig a virágpiac. Tehát tényleg óriási. Egyébként valaha itt működött a nagybani piac is, de hát azt kiköltöztették innen, ha jól tudom, akkor a repülőtér környékére.
Amikor egyébként ez a piac létesült, akkor Miskolc még sokkal kisebb volt, mint ma, és hát ez még a város szélének számított, holott nincs messze egyébként a mai városközponttól, és talán ez a kedvező elhelyezkedése is indokolta, hogy itt létesüljön a piac. Amúgy ugye fontos közlekedési csomópontban, országutak találkozásánál található, hiszen a régi 3-as út, illetve a Borsod megye északi része felé vezető 26-os út itt találkozik egymással, úgyhogy tényleg egy nagyon fontos közlekedési csomópontja is a városnak, és hát nem véletlen, hogy később itt létesült a városnak az autóbuszállomása, és helyi autóbuszállomása és vidéki távolsági autóbuszállomása is található itt a városnak. Egyébként a helyi autóbuszállomás 1965-ben létesült, és a távolsági buszállomás a mai formájában 1969-ben épült. Egy modern stílusú, hát mondják szocmodernnek is, hiszen a szocializmus idejében épült, de maradjunk annyiban, hogy modern stílusú, kicsit ilyen akkoriban kicsit futurisztikusnak tűnő épülettel, ami egyébként nagy testvére, vagy kis testvére, vagy maradjunk annyiban, hogy testvére a szegedi autóbuszállomásnak, mert teljes mértékben hasonlít rá. Egyébként bár sokan nem szeretik ezeket a modern épületeket, mára ez is komoly építészeti értéket képvisel, és helyi védettséget élvez, ugyanígy egyébként a testvére, a hasonló szegedi autóbuszállomás is. Amúgy élete során többször fel volt újítva, de maga a környéke az manapság is elég rendezetlen, tehát ugye egy elég nagy térről van itt szó, és hát gondolom nem lenne kis költség itt a területet rendezni. Hát nézzünk is körbe ezen a területen. Ugye itt található a helyi autóbuszállomás, a CNG-s városi buszokkal. Nézzünk hát körbe a térnek ezen a déli oldalán, ugye szemben a távolsági autóbuszpályaudvarral, itt található egy helyi buszállomás is, ugye főleg Miskolc déli része felé több busz innen indul, közben itt ilyen kerékpár parkoló is megtalálható. És akkor, ha itt elnézünk az autóbuszok felé, akkor itt végig tudunk haladni a térnek a déli oldalához, ugye, ahol egy aluljáró is található. Itt az állomás épületében különböző kereskedelmi létesítmények, és talán még bérletpénztár is található, de aki nem akar a pénztárnál sorban állni, megveheti automatából is, bár ugye van online lehetőség is. Én ezzel most nem éltem, mert az ilyen különféle város látogatásaimon általában papírjegyet vásárolok. Itt éppen egy 7 napost vásároltam, bár csak 4 napot tartózkodom itt, de az 1 és 3 naposok kombinációjával pénzügyileg ugyanott álltam volna, és ez így egyszerűbb volt egy darab szelvénnyel megoldani az utazást. És akkor itt láthatjuk, hogy itt a déli csomópontot egy ilyen aluljáróval lehet gyalogosan átszelni. Mindjárt lemegyünk, és meg is szűnik az ellenfény. És akkor egy kicsit áthaladunk az aluljárón, remélem nem lesz most nagy tömeg. Ez egy másodszor felvett snitt. Ugye büfék és mindenféle egyéb kereskedelmi létesítmények találhatók. Például ugye az egyik népszerű tevékenység itt a zálogház, zálogfiók, az több is található itt az aluljáróban. Hát sajnos ezek szerint van rá igény, és akkor hát itt bal oldalon közlekedünk, jobb oldalon pedig maguk a kereskedelmi létesítmények találhatók. Ilyen kis
műmárványszerű felületek vannak, és most szerencsésen viszonylag kisebb létszámú járókelővel sikerült átkelni, hiszen azért nem szeretek másoknak az arcába videózni. Ezt most így másodszorra sikerült abszolválni. Egyébként az előző snit nem csak azért nem sikerült, mert sokan voltak, hanem azért is, mert nem indult el a felvétel, és én ezt csak a végén vettem észre. Egyébként erre tudnánk átmenni a város központ felé. Ugye ott a Centrum áruháznak a hátulja látható, és itt mindenféle parkolók és egyebek, mikromobilitási pont, de amúgy látható, hogy a térnek ez a déli része, és hát tulajdonképpen a térnek a jó része az elég rendezetlen sajnos, hát ráférne egy kis ráncfelvarrás, de hát gondolom, hogy a városnak nincs rá nagyon forrása. Minden esetre az állapota ellenére egy nagyon fontos csomópontja ez a városnak, és akkor haladjunk tovább itt ezen az oldalon. Most az út túloldalán vagyunk, de innen egy kicsit távolabbról is rá tudunk tekinteni, akár a buszállomásra, akár az egész térre. Ezen a téren egyébként valaha villamos is közlekedett, innen indult a villanyrendőrös videómban már emlegetett régi 2-es villamosvonal, ami tulajdonképpen egy ilyen észak-déli vonal volt, és a Búzateret Miskolc központján keresztül először a Népkerttel, később Helyő Csabával kötötte össze. Hát akkoriban ennek nem volt egyébként túl nagy a forgalma, és már az első időkben meg akarták szüntetni, de végül 1960-ig húzta, és akkor szűnt meg ez az észak-déli irányú vonal. Ma pedig ugye újra közlekedik 2-es villamos, csak 4 évet kellett várni, 1964-ben létesült a mai vonal a Tiszai pályaudvar és a vasgyár között. És hát ne csak villamosozzunk, hanem tekintsünk is körbe. Időközben észak felé elhagytuk az autóbusz pályaudvart, és itt a MOL benzinkút mögött, ha hátra nézünk, akkor a térnek talán a legcsinosabb északi sarkához érkezünk. Itt található Miskolc görögkatolikus temploma, mely 2011 óta székesegyház, ugyanis Miskolc újra görögkatolikus püspöki székhely lett. Ezt a templomot egyébként 1911-ben építették, hát ilyen korai modern stílusú, a leírás szerint bizánci beütéssel, és szintén a leírás szerint egyébként szecessziós jegyek is megtalálhatók rajta. Hát majd közelebb megyünk, és megnézzük, hogy ilyet találunk-e, illetve ha én nem találom meg, akkor írjátok meg, hogy ti hol láttok szecessziós jegyeket. Amúgy Miskolcra a 18. század elején költözött be az a szlovák és ruszin lakosság, akik görögkatolikus vallásúak voltak, és tulajdonképpen nekik épült ez a templom, de nagyon sokat kellett rá várniuk, hiszen csaknem 200 év elteltével lett saját imahelyük, addig más templomok fogadták be őket és szertartásaikat. Egyébként érdekesség, hogy a templom tetején lévő kettős kereszt, azt az ortodox templom ajándékozta a görög katolikus közösségnek, ugyanis a miskolci ortodox templom egy viharban 1875-ben megsérült, és erre a szerb király, az akkori szerb király ajándékozott egy ilyen csúcsdíszt a templom tetejére, tornyára, viszont ennek a kivitelezése és a szállítása késett, és addigra már az itteni hívek is elkészítették ezt a díszt, és így
így 2 lett belőle, melyet később a görög katolikus közösségnek ajándékoztak. A déli harangszó ebédre szólít. Elég hosszan elidőztem itt a búzatéren ezzel a videóval és a témának való utánanézéssel. Úgyhogy én ezzel meg is köszönöm a figyelmeteket. Ugye én eltöltöttem az időt itt a 10 óraitól tulajdonképpen az ebédig. Még néhány vágóképet felveszek a videóhoz, és elindulok ebédelni. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Tartsatok velem legközelebb is. Rikári voltam Miskolcról, ezúttal a búzatérről. Sziasztok! Tschüss!